Legutóbb szeptember 21-én ülésezett a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei értéktárbizottság. Ezúttal is számos javaslatot kaptak, mi az, aminek a megyei értéktárban lenne a helye. Kivételesen azonban nem csak új értékeket tudtak felvenni a listára, egy korábbi bővítése is megtörtént. Pető Ferenc professzor úrnak a munkássága is újra terítékre került, aki ugye a hazai, illetve a megyei gyümölcstermesztésnek úgy gondolom, hogy egy nagyon különleges és igazi legendája, és az ő munkáját, azt a javaslatot, amellyel ő már bekerült a megyei értéktárba, azt Lenti István professzor úr kiegészítette, így vált most már teljessé az az anyag, és úgy gondolom, hogy professzor úrról így is természetesen szeretnénk még inkább megemlékezni, hiszen nagyon büszkék vagyunk rá, és jó egészséget kívánunk neki. A felvett értékek közül az egyik a kulturális örökség kategóriába tartozik. A Kótajban található Ibrányi Fráter kúriát a magyar nábob kastélyaként is emlegetik, amely a megye különleges irodalmi és épített öröksége. A javaslatot Holmár Zoltán történész nyújtotta be. Tulajdonképpen mi a műemlékvédelem alatt álló épületről van szó, ugye 1953-ban megkapta ezt a rangos elismerést. Ennek ellenére az 50-es évektől kezdve folyamatosan pusztulásra volt ítélve az épület, a 80-as években kezdték a felújítását az épületnek, és tulajdonképpen egy több szakaszból álló hosszú folyamatnak az eredményére végére értünk a 2010-es évek végén. Elnyerte a kastély tulajdonképpen azt az állapotát, ahogyan kinézett eredetileg is. Egy empíres stílusú épületről van szó, tehát átmenet a barokk és a klasszicista közötti korszakok között, tehát 1815-ben épült épületről van szó, ami ékessége még az épületnek a gyönyörű díszteremben lévő freskók, ahol a 9 múzsa látható. A nemrég megrendezett értéktervetélkedő döntőjébe jutott csapatok egyik feladata az volt, hogy készítsenek el egy javaslatot. A Riden szakiskola ekkor a Vajai tó természetvédelmi területéről írt. A 78 hektár kiterjedésű őstó a szabadon látogatható természetvédelmi területek közé tartozik. Ráadásul az ország azon ritka helyei között tartják számon, ahol még fellelhetők az úszó lábszigetek, és megfigyelhetők az azokon megtelepedett különleges, jégkorszakból visszamaradt ritka növények is. Sőt, állatvilága is nagyon változatos, így ez a tó is a megyei értékek közé került. Azt próbáljuk figyelembe venni, hogy mennyire a megyére jellemző egy érték, mennyire határozza meg a megyei identitást. És ennek a szellemébe szoktak születni a döntések, hogyha valamiről úgy gondolja a bizottság, hogy bár érték, de igazából csak egy helyi közösséget, egy települést vagy egy kisebb közösséget érint, akkor az az érték ugyanolyan fontos, de talán azt a helyi identitást erősíti inkább, és akkor azt szoktuk javasolni, hogy akkor a települési értéktárba kezeljék. Másrészt pedig azért van nekünk egy jogszabályi kötelességünk is, és ott sem nem tehetjük meg mindig azt, hogy amit mi gondolunk, hogy felvegyünk azt a megyei értéktár részévé tegyük, hiszen ha valami nem szerepel még települési értéktárba, akkor az első lépés mindig az, hogy települési értéktárba szerepeljen. A Megyei Értéktár Bizottság továbbra is várja a javaslatokat a honlapon található adatlap kitöltésével, így a következő ülés alkalmával újabb értékeket tudnak majd felvenni a már 155 tételből álló listára.